good to see all of you here, to be with you. Jó itt lenni és látni mindannyiótokat. We've been looking forward to this. Már nagyon vártuk ezt a lehetőséget. This is a family conference. Ez egy családi konferencia. And some of you who are here are single. És vannak, akik itt vannak közöttetek, akik egyedülállók. And I need to say some things to you, and I want to say them right at the beginning. És szeretnék hozzátok is szólni már mindjárt kezdetben. I hope that all that I say will be a blessing to you. Remélem, hogy mindaz, amit elmondok, az áldás lesz a ti számotokra. But there will be many things that are not directly applicable to you. Lesznek olyan dolgok, amik közvetlenül nem alkalmazhatók annyira a te életedben, mint egy családos ember életében. But I want you to remember that if you're a real Christian and you're part of the family of God. De szeretném, hogy emlékezzél arra, hogy ha te keresztény ember vagy, akkor te Isten családjának a tagja vagy. And being in the family of God does not mean that it's something like being in a human family. És Isten családjának tagja lenni nem minden szempontból összevethető azzal, mint amikor valaki egy földi családnak a tagja. It's the reverse. Hanem pont fordítva van az összehasonlítás. Having a human family is like being the family of God. Az emberi család tagjának lenni az hasonlítható ahhoz, mint hogy Isten családjának a tagja vagy. Because the family of God is the model. Mert Isten családja az a minta. And then the ordinary human family should try to be like that model. És az emberi földi családok kell, hogy törekedjenek arra, hogy olyanok legyenek, mint a minta. You can have a big part in families in your church too. És te, mint egyedülálló is hatalmas részt vállalhatsz a gyülekezeti családok életéből. There are things that you can do to help families. Vannak dolgok, amiket tehetsz, hogy segíts a családoknak. Not to boast or anything, but I have some daughters who are pretty good at this. Nem dicsekvésből mondom, de van néhány lányom, akik ebben nagyon jók. 3 of our daughters are single. 3 lányunk van, aki még egyedülálló. But they do a lot for nieces and nephews. De sokat tesznek az unoka, öccseik, unokahúgaik életében. And I'm thinking of one of them particularly who has a ministry in the Philippines. És egyikük a Fülöp-szigeteken szolgál. Amy? Well, she has a ministry in the Philippines, but I'm thinking of her sister Ruth. Amy is a Fülöp-szigeteken szolgál, de én most Ruthra gondoltam, a nővérére. There are other missionary families there. És vannak ott másik misszionárius családok. And one thing that she likes to do is invite the young children from one of these families to her house. És ő nagyon szereti meghívni a kisgyermekeket ő magához, ezekből a családokból, vagy ebből a családból. And then she has a plan to entertain them. They have a good time. És akkor ott nála jól érzik magukat, foglalkozik velük. And it gives their parents a night free that they can just spend with each other. És a szülőknek ez ad egy lehetőséget, hogy kettesben töltsenek egy estét. She also works on Wednesday nights in a ministry to children in a large church. És szerda esténként egy nagy gyülekezetben, a gyermekszolgálatban szolgál. And recently the mother of one of the children in that children's ministry came to her. Nemrégiben egy édesanyja oda ment hozzá, akinek a gyereke részt vesz ebben a gyermekszolgálatban. And she said, our daughter was just saved a couple of days ago. És azt mondta, hogy néhány napja tért meg a lányunk. And I want you to know that you did a lot to help her understand the gospel. És azt mondta, szeretném, hogyha tudnád, hogy te nagyon sokat segítettél abban, hogy ő megértse az evangéliumot. And I'm so thankful that you're partners with us to help us as a family. És én hálás vagyok azért, hogy részesei vagytok az életünknek, mint család. So that's some samples of things that singles can do to help families. Tehát ez csak néhány ötlet arra, hogy akik egyedülállók, hogyan segíthetnek a családoknak a gyülekezetben. For this session, I want us to focus on Psalm 127. Kérem, nyissuk ki a Bibliánkat, és összpontosítsunk a 127. zsoltárra ebben a mai tanításban. Let's start by looking at the titles of the psalm. Nézzük meg először a zsoltárnak a címét, a címzését. We see first of all that the psalm was written by Solomon. Ebből kiderül, hogy ezt a zsoltár Salamon írta. And then we also see that this is a song of degrees. És azt is látjuk, hogy ez a grádicsok, vagy más szóval lépcsők éneke. Now,
what is a song of degrees? De mit jelent az, hogy grádicsok éneke? There's some debate on this Ezt a címet vitatják, hogy mit jelenthet. as to the exact meaning of degrees. Hogy pontosan mik ezek a grádicsok vagy fokok. But it seems that these psalms were special psalms that pilgrims sang when they were on their way to Jerusalem to a feast. De úgy tűnik, hogy ezeket az énekeket vagy zsoltárokat, amiket így vezet be a Biblia, hogy grádicsok éneke, ezt azok a vándorok énekelték, akik Jeruzsálembe zarándokoltak, hogy ott egy ünnepet megünnepeljenek. There are 15 of these, beginning in with Psalm 120 and going through Psalm 134. 15 ilyen zsoltár van, a 120-tól a 134. zsoltárig. So we're going to read this psalm. Tehát most elolvassuk ezt a zsoltárt. And as we read it, I want you to imagine this. És amint olvassuk, kérem, hogy képzeljétek el a következőt. Imagine that you're going along with your family and you're walking up the road to Jerusalem. Képzeljétek el, hogy a családotokkal együtt gyalogosan közelítitek meg Jeruzsálemet, ahogy mentek az úton. Other families have joined you. Más családok is hozzátok csapódnak. And you're on your way to worship God at the feast. És utatokon tartotok a templom felé, hogy ott ezen az ünnepen Istent imádjátok együtt. And together these people that are going up to the feast sing this song. És együtt mennek ezek az emberek az ünnepre, és éneklik ezt az éneket. Grádicsok énekes Salamontól. Ha az Úr nem építi a házat, hiába dolgoznak azon annak építői. Ha az Úr nem őrzi a várost, hiába vigyáz az őriző. Hiába néktek korán felkelnetek, későn feküdnötök, fáradtsággal szerzett kenyeret ennetek. Szerelmesének álmában áld eleget. Ímé az Úrnak öröksége a fiak, az anyamé gyümölcse jutalom. Mint a nyilak a hősnek kezében, olyanok a serdülő fiak. Boldog ember, aki ilyenekkel tölti meg tegzét. Nem szégyenülnek meg, ha ellenséggel szólnak a kapuban. The idea of this psalm is that everything depends on God. A zsoltárnak az a mondani valója, hogy minden Istentől függ. There was a time in my life when I had a delusion. Volt az életemben egy olyan időszak, amikor volt egy ilyen álomképem, vagy egy ilyen képzelgésem, that I had, because of my good philosophy, I was going to be such a wonderful father. És azt gondoltam, hogy csak azért, mert nekem jó meggyőződéseim vannak, attól én csodálatos édesapa leszek. That I would have perfect children. És tökéletes gyermekeim lesznek. And the main ingredient of that was the use of force. És ennek a fő hozzávalója az erő használata lett volna már, mint hogy ezt így erőből érjem el. If my children didn't behave properly, Tehát, hogyha a gyermekeim nem jól viselkednek, it's because I hadn't spanked them hard enough. akkor az azért volt, mert nem fenyítettem meg őket kellőképpen, kellő erősen. Or often enough. Vagy nem elég gyakran. Okay, now we're going to be dealing with that topic, Lord willing, tomorrow. És az Úr akaratában holnap még fogunk beszélni erről a témáról, mármint a fenyítésről. So I will say what I have to say about that till tomorrow. Tehát ezt holnapig tartogatom, amit arról szeretnék mondani. I will just say this much, De annyit elmondanék, that I would not have had that stupid idea hogy nem lett volna ez a balga gondolatom, if I had just read this psalm. hogyha csak ezt a zsoltárt elolvastam volna. To have a successful family, Ahhoz, hogy sikeres családunk legyen, you must depend completely on God. teljesen Istenre kell támaszkodni. Now that doesn't mean that you're not responsible. Ez nem azt jelenti, hogy neked nincs felelősséged. We are responsible. Felelősek vagyunk. And if you keep reading the next Psalm 128, És hogyha tovább olvasunk, majd a 128. Zsoltárt elolvassuk, then you can read about the human side of this, the human responsibility. akkor olvashatunk az emberi oldaláról és az emberi felelősségről a családban. And I intend to do that in the next session. És ezt szándékozom tenni majd az Igehirdetésben. But the point of this psalm is that a good home is the blessing of God. De a 127. Zsoltárnak az a lényege, a mondani valója, hogy egy jó otthon, egy áldott otthon Isten áldása. So we see in the first two verses the necessity of trusting God. Az első két versben látjuk annak szükségességét, hogy Istenben bízzunk. Now building a house is not the same thing as building a home. Házat építeni nem ugyanaz, mint otthont építeni. Now there are similarities. Vannak hasonlóságok, Okay, you have to have a plan. kell, hogy legyen az embernek egy terve, And you have to know what you want your family to look like. tehát kell, hogy tudja, tudatosíts magadba, hogy te milyennek szeretnéd a családodat látni. You need to know
what kind of character you want your children to have when they grow up. Tudnod kell, hogy milyen jellemet szeretnél a gyermekeidben látni, amikor felnőnek. But building a house is just a matter of engineering, De a házépítéshez kell mérnöki tudomány, money, pénz, material, alapanyagok és munka. and if you have those, you'll have a good house. És hogyha ezek megvannak és helyén vannak, akkor egy jó házat fog felépülni. But there's a spiritual dimension to a home. De az otthonnak van egy lelki dimenziója, lelki vonatkozása. And if you don't have that spiritual dimension, you will not have a successful home. És hogyha nincs meg ez a lelki vonatkozás, akkor nem lesz a te otthonod eredményes vagy sikeres. And more labor is futile. It won't help. És hogyha csak többet munkálkodsz és több erőfeszítést teszel bele, az nem lesz célra vezető. If you lack the spiritual dimension. Hogyha kimarad a lelki dimenzió. You cannot guard a home from danger based on your own wisdom or your own effort. És a saját bölcsességed vagy saját erőfeszítésed által nem is tudod megvédeni az otthonodat a káros behatásoktól. The world is way too complicated for that. A világ sokszor bonyolultabb annál, hogy ilyen egyszerűen megvédhetnénk magunkat. Should we inform ourselves about what the world is like? Informáltaknak kell lennünk arról, hogy milyen a világ. And what the dangers are to our children? És hogy milyen veszélyek leselkednek a gyermekeinkre. And to ourselves? És mi magunkra. Of course we should. Persze. But there's no amount of human wisdom or effort that will protect our children successfully from spiritual danger. De nincs az az emberi bölcsesség vagy erőfeszítés, ami önmagában megvédeni a mi gyermekeinket ezektől a lelki veszélyektől vagy káros behatásoktól. And then we see that no amount of worry will give you a good home. És azt is látjuk, hogy nincs az a mennyiségű aggódás, amitől jó lenne a te otthonod. We can dwell on all the things that could go wrong. Rugózhatunk azon, hogy mennyi minden romolhat el, vagy mennyi mindent csinálhatunk rosszul. And try to act to prevent those dangers. És próbálhatunk arra törekedni, vagy úgy cselekedni, hogy ezeket a veszélyeket elhárítsuk. Now, that is a wise thing to do. És ez bölcs dolog. But you also must realize that you can't possibly think of everything. De fel kell ismerned, hogy te nem gondolhatsz mindenre, lehetetlen, hogy mindenre gondolj. And even if you see the danger ahead, és még hogyha látod is előre a veszélyt, and you do what you can do in order to prevent that danger from happening. És megteszel bármit, hogy megakadályozzad, hogy ez a veszély ugye megvalósuljon, vagy hatással legyen. That doesn't guarantee that you will be successful. Még az sem garantálja, hogy sikeres leszel. So you can worry all you want, but it won't help. Aggódhatsz, amennyit csak akarsz, de az nem fog segíteni. We have a saying between us, Mrs. Potter and I. A feleségemmel van egy mondásunk. Let's worry about it now. Aggódjunk ez miatt most. Because it might not happen. Mert lehet, hogy nem fog megtörténni. And if it doesn't happen, we won't have a chance to worry. És hogyha nem fog bekövetkezni, akkor már nem lesz módunk arra, hogy aggódjunk amiatt. So worry does not help. Ez azt jelenti, hogy az aggódás nem segít. And I think this part of the psalm reminds me a lot of the book of Predicator. És a zsoltárnak ez a két verse nagyon emlékeztet engem a Prédikátor könyvére. The message of Predicator is that life without God is futile. És a Prédikátor könyvének az üzenete, hogy az élet Isten nélkül hiábavaló. But with God's blessing, De Isten áldásával even ordinary things become a joy. még a hétköznapi dolgok is örömtelivé válnak. Just eating and drinking. Maga az, hogy eszel és iszol. God is the one who gives you power to enjoy those things. Isten az, aki megadja a lehetőséget, vagy a képességet arra, hogy ezt tudjad élvezni. And you may be rich enough to afford anything you want. És lehet, hogy elég gazdag vagy ahhoz, hogy megengedj magadnak bármit, amit csak akarsz. But if you don't have the power of God to enjoy it, De ha nem kapod meg Istentől azt az erőt, vagy azt a képességet, hogy azt élvezzed, then it's all vanity. akkor ez mind hiába valóság, az csupán. And so we must trust God in order to have successful family. Istenben kell bíznunk ahhoz, hogy a családunk eredményes legyen. Then we see in verses 3 through 5 the blessing of God on the family. Majd a 3-tól az 5. versig látjuk Isten áldását a családon. The best things in life do not come from working hard. A legjobb dolgok az életben nem a kemény munkának az eredményei. Someone has said this. Valaki így fogalmazta meg, If children are well bred, hogyha a gyermekek jól neveltek, they shoot their parents' enemies. akkor lelövik a szüleiknek az ellenségeit.
If they are not well bred, De hogyha rosszul neveltek, then they shoot their parents. akkor a szüleiket lövik le. The picture here of a man with a quiver full of arrows is an interesting picture. Érdekes képet tár elénk a Biblia, egy ember, akinek a tegze, vagy nyíltárolója tele van nyílvesszőkkel. God has given me ambitions in life. Isten adott nekem ambíciókat az életben, Ambitions that I could not possibly fulfill. olyanokat, amiket saját magam nem tudok betölteni. But I see that God has blessed me because my children are fulfilling those ambitions. Én látom azt, hogy Isten megáldott engem, mert a gyermekeim véghez viszik azokat az ambíciókat, amiket én magam nem tudtam. My father had 2 ambitions in life that he never fulfilled. Apukámnak volt 2 ilyen ambíciója az életben, amit soha nem tudott teljesíteni. He wanted to be a seminary professor. Szeretett volna szemináriumi professzor lenni, He wanted to be a missionary. és szeretett volna misszionárius lenni. And what have I been all my life? És én mi voltam életemben? A seminary professor Szemináriumi professzor and a missionary. és misszionárius. Now, why did I do that? És miért történt ez? It's not because my father wanted me to. Nem azért, mert apukám erre rákényszerített, It's because God put those burdens on my heart, hanem Isten a szívemre terhelte ezeket a dolgokat, and that's the way He led me. és így vezetett engem. And some of the ambitions that I had, I'm not capable of doing. De van néhány ambíció, ami nekem volt, és amire én nem vagyok képes, hogy kivitelezzem. And in any case, it's too late in my life for that. I'm Mert- 70. Mert 70 éves vagyok, talán már az életben ehhez túl késő van, hogy azokat megvalósítsam. But God has laid some of those burdens on my children, and I hope on my grandchildren too. De Isten azokat a dolgokat oda helyezte az én gyermekeim szívére, és remélem, hogy az unokáim szívére is. And so I've taken my quiver full of arrows and I've shot the arrows. Tehát én vettem a tegzemből a nyílvesszőket, és kilőttem azokat. You must remember that in this time there was no Social Security, government finance. Ebben az időben nem volt ilyen társadalombiztosítás, vagy nyugdíjrendszer, vagy ilyesmi. They didn't have any sociális otthon. Nem volt ilyen idősek otthona. The only way people could be cared for in their old age is if their children did it. Az idős korukban csak azok részesültek bármilyen ellátásban, akik a gyermekeiktől kapták meg ezt. And the arrows here we could look at as protection. És a nyílvesszőket úgy is tekinthetjük, hogy a védelem eszközei. If your children are well raised, then they will be your protectors when you're old. Hogyha a gyermekeid jól neveltek, akkor idős korodban ők lesznek a védelmezőid. And so, what a wonderful prospect Tehát milyen csodálatos jövőkép ez. to have children that can do things for you and can fulfill godly ambitions that you have. Tehát olyan gyermekeid, akik majd rólad is gondoskodnak, és neked is fognak tudni segíteni, de még fontosabb, hogy az Istentől jövő terveket, vagy elgondolásokat véghez tudják vinni. Now, what does it mean to have a quiver full? De mit jelent az, hogy aki megtölti a tegzét? There is a philosophy today that a quiver full means that you just have as many children as God will give you. Úgy is meg lehet, vagy egyesek úgy fogalmazzák meg, hogy a tegzednek a megtöltése, hogy annyi gyermeked lesz, amennyit Isten ad. You don't take any precautions. Hogy nem teszel semmilyen megelőző intézkedést, Just whatever happens, happens. hanem ami történik, az történik. I don't know. De nem vagyok biztos benne. In the Old Testament, there's a correlation between the blessing of God and the size of the family. Az Ószövetségben látunk egy ilyen összefüggést Isten áldása és a család mérete között. There's no promise like that in the New De Testament. az Új Szövetségben nincs ehhez fogható ígéret, vagy ilyen jellegű ígéret. So I guess the question you have to ask is, how big is your quiver? Tehát a kérdés, amit föl kell tenni, hogy mekkora az embernek a tegze. I am so glad that we saved room in our quiver for one last child. Én örülök annak, hogy mi a tegzünkben tartogattunk egy plusz helyet az utolsó gyermekünknek. She was born almost 8 years after the next to last one. Majdnem 8 évvel az utolsó előtti után született. And she was an invaluable help to us here in
Hungary, I don't know what we could have done without her. És ő egy felbecsülhetetlen értékű segítő volt nekünk itt Magyarországon, és nem tudom, hogy mire mentünk volna nélküle. So ask yourself, how big is your quiver? Tehát tedd fel magadnak a kérdést, hogy milyen nagy a te tegzed. Have as many children as your quiver will hold. És annyi gyermeked lesz, amennyi a tegzedbe belefér. Success in the home arises from the grace of God. Tehát az otthonodnak a sikeressége Isten kegyelmén múlik. Warren Wiersbe said this. Warren Wiersbe, egy prédikátor, így fogalmazta meg: No amount of human sacrifice or toil nincs az a mennyiségű emberi áldozatvállalás vagy fáradtság, can accomplish much ami véghez vihetne unless God's blessing is upon His people. Bármit is, hogyha Isten áldása nincs az ő népén. So what is the point here? Tehát mi ennek a mondani valója? We can strive, we can do all we want. Hogy mi küzdködhetünk, vagy igyekezhetünk, vagy megtehetünk mindent, amit tudunk. Work, think, worry. De a munkálkodás, gondolkodás, aggodalmaskodás But it's all in vain unless God helps. mind hiába való, ha Isten nem segít. But if God helps, De ha Isten segít, then we can be successful. akkor lehetünk sikeresek. Let's pray. Imádkozzunk. Lord, I thank you for the way you designed the family. Uram, hálát adok neked azért, ahogy megtervezted a családot. And I thank you that you understand the family. És köszönöm, hogy te érted, hogy hogy működik a család. And that your grace is sufficient to make us successful. És a te kegyelmed elegendő ahhoz, hogy bennünket eredményessé tegyél. If we rely on you Hogyha te rád támaszkodunk, and obey. és engedelmeskedünk. I thank you in Jesus' name. Hálát adok neked Jézus nevében ezért. Amen. Amen.